Szevasztok, szép jó napot! Mindenkit nagyon sok szeretettel üdvözlünk Szoki konyhájába, drága feleségemmel, Szilvikével együtt, ahogyan azt megszokhattátok. Csodálatos hétvégét ismételtem mindenkinek, pihenjetek egy nagyot, de ha gondoljátok, a pihenést félretéve lesz egy kis munka itt, és hát mondhatnám nem is munka, tudjátok, szórakozás, sütünk egy kicsit. Barátokat, családot meg lehet kínálni egy ilyen nagyon finom költés pitével. Javítom magam, költe krémes pitével, nagyon-nagyon finom az összhatás, meglátjátok, és attól se kell megijedni, ha éppen azt veszitek észre, hogy egy picivel több az alapanyag a deszkán, tehát nincsen kopaszdeszka szindróma. Na, lássunk is hozzá, pontosabban megmutatom nektek az alapanyagokat. Láthattok egy kevés csokoládét, és szándékosan most nem mondtam így előre, hogy ez fix, tehát aki gondolja, tegye majd egy kis csokoládét is bele, higgyétek el, fantasztikusan feldobja, vagy ezt most itt felejtsétek el a csoki részt, és egyszerűen egy költe krémes pitét dobjatok össze. Na, én csokival készítem, meglátjátok egy kis, nagyon-nagyon extra kis meglepetésként, majd amikor fölszelem és megkóstoljátok ti is, meglátjátok ott a helye a receptbe. Csokoládét láthattok, ami étcsokoládé, daráltkekszet, barna cukrot, keményítőt, ebbe a kis pixisbe láthattok, éppen darált, őrölt, gorombára összevágott, de inkább azt mondom nektek egy mozsárba, vagy úgy vásároljátok meg szegfűbors, tehát őrölt szegfűborsról beszélek, egy pici fahéjat és vaníliás cukrot láthattok. Láthattok vajat, tejet, egy pici sóra lesz szükségünk, egy picit tovább lépve, és készülhet a tészta. Láthattok lisztet, porcukrot, vajat, sütőport, kevés tejfölt, citromot, aminek a héját is föl fogom használni, és pár cseppet bele is teszek a tésztába. Egy darab tojást láthatok, aminek csak a sárgáját használom föl, és a jóféle körtét, amit majd megmutatok nektek, hogyan dolgozok föl. Láthattok egy nyújtófát, ami nem annyira érdekes, na de hát az is érdekes, és láthattok egy csatos formát, benne egy pici vajat, és éppen majd át fogom szitálni, egy nagyon kevés, és itt lehet akármilyen kis alapanyaggal dolgozni. Én darált kekszel fogok most, tehát amikor kivajozom a formát, egyszerűen meg fogom hinteni vele. Itt életbe léphet akár a zsemlemorzsa, a darált dió, darált mandula, ti döntitek el. Na, nagyon gyorsan el is kezdjük a receptet, összeállítjuk a tésztát, és folyamatában mutatok nektek mindent precízen. Készülhet a tészta, és látjátok, egy jó kis keverőtálba dolgozok, sok-sok receptben láthattátok, imádom. Nagyon-nagyon kényelmesen lehet benne keverni a tésztát, összedolgozni a tésztát, tehát csak azt szeretném mondani, azt ajánlva, akinek van egy ilyen nagyobb tál, abba keverje össze. Na, hagyj szóljon, jöhet a finom liszt, ami át van szitálva, porcukkeró át van szitálva, sütőpor át van szitálva, csak azért mondtam, ezeket tényleg érdemes átszitálni, sokkal-sokkal jobb lesz a tészta. Száraz alapanyagokhoz teszünk egy nagyon pici sót, és pár mozdulattal össze fogom forgatni. Miután meg vagyok vele, jöhet hozzá a vaj, amit el fogok morzsolni benne. Nagyon-nagyon gyors a folyamat. Pár mozdulattal keverjétek össze. Ennyi volt a történet. Jöhet a puha vaj hozzá, és lényegében egy 2 perc alatt, másfél-2 perc alatt át fogom morzsolni. Pontosabban el fogom morzsolni benne. Meg vagyok az elmorzsolással, nézzétek meg, ennél jobban nem kell. Következő folyamatként megfogom a citromot, és említettem nektek, az egész citromnak a héját föl fogom használni. Nagyon fontos, és sokszor mondtam nektek, úgy tisztítsátok meg a citromot, hogy egyszerűen jó, erős szódabikarbonás vízbe, akár először csak pár cseppet tegyetek rá, alaposan átdörzsölitek a citromot, 2-3-szor át kell öblíteni viszonnézésre. Na, hadd jöjjön a héjának a reszelése. Az egészet bele fogom tolni. Meg vagyok a reszeléssel, alaposan beledolgoztam a héját, hiszen nagyon-nagyon szeretjük, és itt is megmentjük az összes kicsi alapanyagot, imádjuk a citrusos illatokat. Na, tovább is léphetünk, majd hamarosan egy pici lebét is föl fogok használni. Jöhet hozzá a tejföl, és lényegében az a fontos most, elkezdjük összedolgozni a tésztát, egy darab tojás sárgája, és hozok egy pici kést magammal, el fogom vágni a citromot,
és lényegében a vége fele állítom majd be a tésztának az állagát, tehát annyit szeretnék mondani, elsőként mondjuk mag nélkül beleteszünk egy ilyen 10-15 cseppet, és ha úgy érzitek, hogy esetleg száraz a tészta, tehát esik szét, akkor még egy pici citromlevet bele lehet tenni. Ennyi az egész, jöhet a tésztának az összedolgozása, ami lényegében egy fél perc alatt meg is van. Nézzétek meg, gyönyörű szépen áll össze. És mint említettem nektek, hogyha valakinek száraz lenne a tészta, tehát ilyen morzsalékos maradna, egy picit citromnak a levével tudja pótolni ezt. És gyönyörű szépen össze fog állni. Nézzétek meg, ki se kapcsoljuk a kamerát. Fantasztikusan áll össze. Vagy esetleg még annyit tudok javasolni, hogy egy fél kanál tejfölt bele kell tenni. Egy picit munkás, de nem megerőltető. És ugye hamarosan a tészta szedi össze majd magát. Készítünk egy jó pofa gombócot belőle, amit majd meg fogok felezni, és úgy teszem a hűtőbe. Nézzétek meg! Fantasztikusan áll össze. És ahogy szoktam volt mondani, hamarosan jöhet a tálnak a kitakarítása, természetesen ebből a tésztadarabbal. Kezünkről is le lehet szedni. És több citromleve nem is kell. Nagyon-nagyon szép lett a tészta. Kitakarítom a tálat. Azért természetesen el kell mosni, ezt ne vegyétek készpénznek, csak hogy nem marad benne alapanyag, ez nagyon fontos. Na, odébb teszem, kicsapom ide, pár mozdulattal át fogom dolgozni, kettévágom, fóliába teszem, és megy a hűtőbe. Nagyon-nagyon szép lett a tészta. Nézzétek meg. Ennyi a történet. Kettévágom, fóliázva viszem a hűtőbe. Nagyon-nagyon penge. Aki gondolja, természetesen mérhet is. Hát ez körülbelül a fele. Hozom a fóliát, megy a hűtőbe. Jöhet a költék előkészítése, akár csak az almáknál, és természetesen fönn van az almáspite, fönn van a meggyespite, meg tudjátok nézni, fönn van a túróspite, jöjjön a költekrémes pite. Na, visszatérve, úgy fogok eljárni, egyszerűen el fogom felezni a költét, hoztam egy karalábévájót, gyönyörű szépen kiváljom a magházát, levágom a szárát, itt egy pici rész még benne van, kezit csókolom, ennyi, és miután ezekkel így megvagyok, hoztam egy pucolót magammal, és egyszerűen a héját le fogom hántani. Ilyen egyszerű az egész. Mutatom hamarosan a továbbiakat. Hogy ebbe is legyen belelátásotok, miután kimagházaztam, pontosabban kiszedtem a magházát, ezzel a kis krumpli pucolóval pár másodperc alatt nézzétek meg, gyönyörű szépen tisztáztam a költét, azaz teljes mértékben meg van pucolva, innentől kezdve haladhatunk tovább, csak egy nagy lukú reszelőn le kell tolnom. Elkezdtem letolni a költét, látjátok, nagy lukú reszelő, egyetlen egy perc alatt ezt a mennyiséget le lehet tolni, mutatom a továbbiakat, jön egy kis hőkezelés. Következő lépésként megolvasztottam a vajat, 60 g vajjal dolgozunk, nem kell több. Le fogom húzni rajta a költét, a reszelt költét, és mutatom nektek, egész nagy mennyiségű költelé jött ki reszelés után belőle. Isten őriz kinyomkodni, nem kell meginni, lehetőleg nem kell meginni, bele fogjuk dolgozni a töltelékbe. És tudjátok, azért van a darált keksz, azért van a kevés tej és a keményítő, ahova fogjuk majd megkötni az egészet. Tehát következésképpen teszem bele a költét, hozok egy spatulát magammal, át fogom forgatni, és lényegében ez a hőkezelés kb. Egy olyan 2-3 perc. Ebbe a pillanatban, amit már hozzá lehet pakolni, barna cukkeró, nagyon-nagyon kellemes benne, jöhetnek a fűszerek és a vaníliás cukor, összeforgatom, és pár perc múlva megtesszük, amit meg kell, addig összekeverem a keményítőt a tejjel, és természetesen utána megy bele a darált keksz is. Nagyon-nagyon kellemes illata van.
Nagyon gyorsan el fogom készíteni a sűrítőanyagot, ha Szilvike követ engem egy pillanatra. Áttettem egy nagyobb edénybe a keményítőt, kellemesebben és kényelmesebben tudjak dolgozni. Rá fogom pakolni a jéghideg tejet, ez nagyon fontos, jéghideg legyen, akár vizet, akár tejet, és pillanatok alatt nézzétek meg, csomómentesen össze fogom forgatni. Bocsánat, közben ide lépek, mert rotyog egy picit, belekevertem, jövök vissza. Na, itt az a lényeg, hogy alaposan csomómentesen keverjétek ki, ennyi az egész, nem kell vele sokat foglalkozni, és lényegében hőkiegyenlítés nélkül ezt úgy, ahogy van, bele lehet borítani. Dolgozok egy picit még rajta. Kezit csókolom, ezt ide teszem, fogom, beleöntöm, és miután ezzel meg vagyok, hozzáteszem a dajátkekszet, egyetlen egy lendítéssel, és összesen fél percig kiforralom az egészet. Utána természetesen félreteszem. Kész is van a töltelékünk. Csuda finom. És ez természetesen vissza fog húzni. Nagyon-nagyon szép. És eszméletlen jó illata van. Az ízekről nem is beszélve. De hát úgyis tudom, meg fogjátok csinálni, meg fogjátok kóstolni. Na, ennyi az egész, még fél perc, egy perc, hőkezelem, lezárom, hozom a tésztát és nyújtunk. Segítségképpen még annyit esetleg, mielőtt elkezdeném nyújtani a tésztát, és hogy nagyon kellemesen ki tudjon hűlni a töltelék, ez is nagyon fontos, tegyétek, mint látjátok én is, vízfürdőbe, egyszerűen bele kell tenni a csapba, elegendő vízmennyiséget kell aláengedni, jéghideg vizet természetesen, és néha ide kell jönni, párszor át kell keverni, ennyi az egész, nagyon-nagyon gyorsan ki fog hűlni. Elkezdtem a formát is kivajazni, sok-sok videóban mutattam nektek, és érdemesként ezt meg kell tenni, nem fog oda ragadni a tészta, úgy az alját, mint az oldalát is alaposan át fogom kenni, és természetesen utána jöhet a hintés. Egy pici dajátkekszel meg fogom hinteni mindenhol. Ami fölragad, ami nem, azt meg ki kell ütni a formából. Ennyi. Nem baj, hogy nagyobb darabok is beleesnek, nyilvánvaló. Szépen elrázom, nézzétek meg az oldalait is. Akkor csinálom így, hogy lássátok. A maradékot meg egyszerűen kiütöm belőle. Ennyi. Jöhet a tészta kinyújtása, és mint látjátok, egy nagyon kevés daráslisztet szórok a tészta alá, és természetesen rá is teszek egy keveset. Ne tovább, még a nyújtófának is adok egy picit. Elkezdem kinyújtani, és látjátok, hát lényegében értelemszerűen formára kell nyújtani. Na most akinek nem sikerül először és nagyon szépre kinyújtani, nem kell foglalkozni vele, van úgy, hogy nekem se, akkor miután beletettem ide az edénybe, akkor egy kicsit kézzel el lehet manipulálni. Na, ennyi az egész. Nyújtogatok, picit szórok mindig, ne ragadjunk oda semmiféleképpen, és lényegében amikor már úgy érzem, hogy tehetjük a formába, fölcsavarom a fára, és bele fogom helyezni. Széltébe lassan jó leszek. Megcsináljuk a hosszát is. És mondom, nem kell idegeskedni. Akinek nem sikerül elsőre, nem kell foglalkozni vele. Na, nem dől össze a világ. Jó, tuti. Egyébként az is egy nagy segítség, hogyha megfogjátok a formát, leveszitek a kapcsot, ide teszitek, és egyből látjátok, mi újság, vagy egyszerűen csak így lehet már viszonyítani, hogy hol jártok. Egy nagyon picit adunk neki még. Ennyi, kezit csókolom, szórunk egy nagyon-nagyon picit, elkezdem föltekerni, és már bele is engedem. Na, nézzünk, mit csináltunk. Tökéletes, potyogjál bele, végig megyünk, és így jön a kézi munka, mint említettem nektek, egy nagyon-nagyon picit rá lehet igazítani. Minden oldalba. Miután ezzel megvagytok, egy nagyon pici szurkapiszka,
és jöhet bele a kihűlt töltelék. Pompás. Hopp, a szökevény. Na, ezt is helyére tesszük. Nagyon-nagyon prima. Picit elrendezem. Itt a széleit lenyomogatom. A tészta gyönyörű szépen egybe tud épülni még. Semmi hibát nem tudtok elkövetni. Na, meg is vagyok. Jöhet a szurkapiszka. Több helyen meg fogom szurkálni, lehetőleg egy fapálcikával tegyétek, ne húsvillával, ne villával, hogy tönkre menjen az edénynek az alja. Hamarosan hozom a tölteléket. Megnézzük, mennyire hűlt ki. Nagyon kellemesen kihűlt a kőtekrém. Mutatom nektek, fantasztikus. Egy nagyon picit meghúzott, és ebbe az esetben se kell megijedni, ha ilyen laza az állaga, sütés után, kihűlés után meglátjátok, amikor felszeletelem, ez teljesen stabilizmó lesz. Na, mielőtt viszont belehelyezném a tölteléket, érdemesként vagy darált diót, vagy egy pici morzsát, vagy éppen darált kekszel meghinteni a tésztának a tetejét. Nem kell sok, látjátok, ennyi. Csak a laza töltelék miatt. Ne áztassa meg a tésztát. Ennyi. Ez kb. 2 dekagram volt. Csapó. Jöhet bele a kis finomság. Bele fogom pakolni, és utána egy habkátyával el fogom húzni. Jöhet ki az utolsó lapát. Alaposan kivakirgáltam itt, vagy vakargattam itt az alapanyagot. Nem dobunk ki semmit. Na, ezt majd kinyalakodjuk. És mint említettem nektek, egy nagyon picit el lehet rendezni, és egy habkátyával egyenlően el kell húzni. Ez is nagyon fontos. Legalábbis hát esztétika szempontjából. Majd amikor föl lesz szelve, egyenlően nézzünk ki. Na, a csoki meg borul. Amit azonnal föl fogok vágni, nagyobb darabokba, és a tetejére fogom ültetni. Ennyi is, nézzétek meg. Nem kell vele sokat foglalkozni, nagyjából egyenlően elhúztam, darabolom a csokoládét. És természetesen ezt a folyamatot ki lehet hagyni, hogyha valaki nem szeretne csokit tenni bele. Az már nyújthatja a következő tésztát. Hú, de jó illata van. Nagyon szeretjük ezt a sütit. Na, ennyi. Hozom a deszkát és darabolom a csokit. Elkezdtem feldarabolni a csokoládét, lényegében amennyit szoktam tenni. Hosszába elvágom, és ilyen nagyobb kockákra vágom össze őket. Nem kell elaprózni. Ennyi az egész. Mehetnek bele a csokoládék. Bocsánat, egy kicsit kikapcsoltuk a kamerát, mert a GLS most vitte el a könyveket. Hozzátok nagyon nagy szeretettel. Na, lényegében annyi a történet. Bele kell tenni a csokoládé darabokat. Épp egy nagyon picit le kell nyomkodni őket. Hozom a tésztát, nyújtom a tetejére, és lényegében azt meg ugyanúgy kell elkészíteni, mint az elsőbe láthattátok. Nagyon-nagyon egyszerű. A tetejére teszem, meg fogom szurkálni, és egy darab tojással meg fogom kenni. Na, ennyire egyszerű volt ez a sütemény. Osszátok el, jusson mindenhova. Mindenki részesüljön ebbe az örömbe majd. Kis csoki darabokba. Szépséges. Rákerült a következő lap, megszurkáltam. Szilvike kedveskedett nektek pár ilyen kis díszítéssel. Nagyon-nagyon egyszerű. Magház kiváljóval egy kis tésztát szúrtunk, és avval a fehérjével megkentük, ami maradt a tojás sárgájából, tudjátok, ahol a tésztát készítettük, tehát anyag nem vészel, csak átalakul, szoktam volt mondani. Jöjjön a kenés, és a Szilvike mutatja nektek, vagy pontosabban lehet, hogy nem is kell. 180 fokra begyújtottam a sütőt, alsó-felső sütésen fogunk dolgozni, kb. 50-55 perc alatt fog készresülni, utána meg természetesen egy picit nyugtatjuk magunkat, megvárjuk, hogy kihűljön. Na, jöjjön a tojás felverése, egy darab egész tojás,
Nem kell teljesen habosra verni. Ennyi sacper kb. Leteszem a habverőt, és lényegében gyönyörű szépen meg fogom kenni. Ennyi az egész. Esetleg, ami lukakat most befed a tojás, egyetlen egyszer át lehet még menni rajta. Hogy kapjon levegőt a tészta, tudjátok, gőzök és a gázok. De általában ez ki szokott húzódni belőle. Végigkenem és tolom a sütőbe. Csodálatos. Díszítés nélkül is természetesen. És láttátok, tényleg egy egyszerű süteményről van szó. Na, azonnal mutatom nektek, tolom a sütőbe. Tolom a sütőbe ezt a finomságot, kb. 50-55 perc múlva mutatom nektek a végeredményt. A lukakat ismét lekezeltem. 55 perc elteltével jöhet ki ez a nagyon hálás csokolád és költéspite. Hát én azt mondom, fantasztikus lett, és remélem ti is azt fogjátok mondani, hogyha elkészül nálatok és megkóstoljátok. Ebbe a helyzetbe szoktam volt mondani, és mindenféleképpen várjatok egy kicsit, hűljön ki. Én a pitéknél főleg, akár meggyes pite, almás pite, úgy szoktam eljárni, leveszem a kapcsot, amikor kihűlt, leszélezem, és úgy szeletelem föl. Na, hamarosan láthatjátok szeletelt formába. Szépséges lett. És hú, milyen illatok vannak. Nagyon sok szeretettel mutatjuk nektek a végeredményt, így kitálalt formájába. Egy nagyon-nagyon kellemes, körtekrémes pite, csokolád és körtekrémes pite. És mint említettem nektek, nem fontos belevarázsolni a csokoládét, de én mindenféleképpen ajánlom, higgyétek el, nagyon-nagyon dob a süteményen. Kitálaltam 2 kocekot, és még meleg a pite, ismeritek a mondás, meleg a pite, ez szó szerint az. Lényegében ez az édesség, akár vártok 1-2-3 napot is tökéletesen el lehet fogyasztani. Hűtőbe be kell tenni lehetőleg, hűvös helyre vagy a hűtőbe, és tényleg több napig jó. Azt is szoktam nektek javasolni, az ilyen süteményeknél főleg ne vágjátok előre föl. Amikor úgy gondoljátok és meg szeretnétek kóstolni, egy kockát tenni belőle, csak abba a pillanatban, máskülönben tudjátok, kiszárad. Na, el is búcsúzom lassan, nyomtam egy kis tejszínhabot, nagyon-nagyon szeretjük vele, egy kis porcukor rajta, és nyilvánvaló ízlés szerint ezt tovább lehet tuningolni, akár egy kis vaníliafagyival, csokifagyival, teljesen minden kis költefagylalatot mellé odadobni, nagyon-nagyon jó a végeredmény. Mint említettem, azt is nektek meg tudjátok nézni az almásat, almáspitét, túrospitét, meggyespitét, szilváspitét, nem utolsó sorban fönn van a húsos pite is, na, az is egy nagyon finom kis dolog, de maradjunk az édességeknél. Fogadjátok nagyon sok szeretettel, fogyasszátok el nagy jó egészséggel, mindenkinek sok sikert kívánok hozzá, itt a körteszezon lehet gyártani, és a legjobb dolgok a szélek, tudjátok. Szevasztok, jó egészséget! Hú, eszméletlen finom. És látjátok a tölteléket, gyönyörű szépen megállt benne. Fantasztikus. Szevasztok, jó egészséget, jó étvágyat hozzá!